Bacigalupo, Ballarin, Marozzo, Grécár, Rigamonti, Castellano, Menti, Loic, Gabetto, Mazzola, Ossola. Ez nem csak szimplán 11 név. Ez nem csak szimplán 11 futballista neve. Ez a Grande Torino, ami nem csak egy csapat. Több ennél. Nem hiszel nekem? Akkor engedd meg, hogy a teljesség igénye nélkül felolvassam a Grande Torino rekordjait. Zsinórban 5 Serie A bajnoki cím 1942 és 1949 között. Ezt végül a Juventus döntötte meg 2017-ben. Hazai pályán, a Philadelphia stadionban 88 mérkőzésen keresztül nem találtak legyőzőre, 1943. január 31 és 1949. november 6 között. Viszont a sorozat már csak a Superga légi katasztrófa után szakadt meg. Az 1947-48-as idényben 125 gólig jutott a Granata, meccsenként átlagosan 3,13 gólt szerezve. Ezt azóta sem sikerült überelnie egyik csapatnak sem a Serie A-ban, emellett Európában is az egyik legkiemelkedőbb eredmény. A Torino 76 hazai mérkőzésen keresztül minden egyes összecsapáson legalább egyszer betalált. A Serie A történelmének legnagyobb győzelme is a Toro nevéhez fűződik, amikor is 10-0-ra tángálták el az Alessandriát. Ők tartják a 16 és a 21 csapatos bajnokságban is a legjobb gólkülönbség rekordját. Előbbit 1942-43-ban állították be, plusz 37-es, utóbbit pedig 1947-48-ban plusz 92-es gólkülönbséggel. Ezt azóta még megközelíteni sem tudták. 1947. május 11-én egy magyar-olasz meccsen 11-ből 10 olasz játékos a Torino játékosa volt. Ezek után remélem sikerült meggyőzni téged, hogy a Grande Torino több, mint egy futballcsapat. Pontosan emiatt én nem tudom megérteni, hogy miért nincsen több videó, cikk és könyv erről a csapatról. Főleg magyar nyelven. Éppen ezen felbuzdulva elszántam magamat, hogy készítek egy 3+1 részes videósorozatot a Torino aranykoráról. Ebben a részben azzal fogunk foglalkozni, hogy hogyan indult és állt össze a Grande Torino, bezárólag a Bordeaux második, 1943-ban megszerzett Scudettójáig, és az utána következő világháborús leállásig. Ha sikerült felkeltenem az érdeklődésedet, akkor maradj itt, és nézd végig a videót. Na de végre kezdődjön a videó! A kezdetek. Indítsuk a történetünket kicsit messzebbről. Az FC Torinese 1900-ban bekebelezte a másik torinói együttest, az Internazionale Torinót. Ezután 1906. december 3-án alapították meg a mai Torinót, amikor is egy Juventusból kiszakadó csoport, élén Alfred Dickkel, egyesült az FC Torinésével. Kis érdekesség, hogy 2018-ban újra alapították az FC Torinését. Azonban ezután az első siker az 1926-27-es idényben érkezett volna, ha nem veszi el a Fidzsi, az olasz labdarúgó szövetség, Alemandi, a Juventus hátvédjének megvesztegetése miatt a bajnoki címet. Ezért a Bordeauxnak várniuk kellett az első bajnoki címükre, de nem sokat, ugyanis a következő idényben a Scudetto bekerült a bikák vitrínjébe. Azonban az elkövetkezendő években nem ért el különösebb sikereket a csapat. Viszont az 1936-os kupadiadal után rohamos ütemben gyorsultak fel az események. Bár tény, hogy az 1922 után újra kiírt kupa megnyerése nem vetítette előre a Grande Torino megszületését, de mégis kezdjük innen, pontosabban pár esztendővel később a történetünket. Egri Epstein Ernő, a zsidó zseni. A kupagyőzelem utáni szezonban a harmadik majd az eggyel rákövetkezőben a 9. helyet csípte meg az együttes. Azonban az 1938-as szezonra a csapathoz érkezett a magyar származású zsidó, Egri Epstein Ernő, aki a csapat sportigazgatója lett. Ezelőtt már megfordult játékos karrierje alatt különböző olasz csapatoknál, de eddig sehol sem tudott kiteljesedni. Szóval ez egy tökéletes alkalom lett volna neki arra, hogy felépítsen egy csapatot. Viszont az elején nem véletlenül említettem, hogy zsidó volt. Ugyanis 1938. július 14-én a Duce, Benito Mussolini kihirdette az olasz faji törvényeket.
Ennek értelmében a zsidókat megfosztották olasz állampolgárságuktól, és nem tölthettek be kormányzati és vezetői pozíciókat. Magyarul, Erbsteinéknek el kellett hagyniuk Olaszországot. Ezért otthagyta a Luccsát és a Toróhoz ment, mivel itt lehetősége volt a lányait magániszkolába íratni, meg segítették eltitkolni azt, hogy zsidó, annak ellenére, hogy nem gyakorolta az izraelita vallást. Bár sokáig próbálták eltitkolni Erbstein zsidó származását, azonban ez nem volt hosszú távon fenntartható állapot, és amikor kiderült a magyar edző származása, azonnal el kellett hagynia az országot és a Torinót is. Ezután visszamenekültek Budapestre, ahol szintén nem volt mesés a helyzetük, ugyanis itt is bujkálniuk kellett. Azonban még 1942-ben is oda-vissza utazott Torino és Budapest között, hogy segítse a csapatát a játékos megfigyelésben és tanácsokkal lássa el a csapat elnökét, Ferruccio Novót. De ezt az időszakot majd kicsit később jobban ki fogom fejteni. Most térjünk vissza oda, hogy miután Magyarországon 1944-ben megkezdődött a vidéki zsidóság deportálása, fokozódott az idézőjeles hangulat Budapesten is. De akkor szabadult el igazán a pokol, amikor 1944. március 19-én a náci Németország megszállta Magyarországot. Innentől kezdve Erbstein egyáltalán nem tudott a focira fókuszálni, ugyanis az ő és családja életéért küzdött. Nem egyszer csak a szerencsén múlt, hogy az egész család életben maradt a II. Világháború végéig. Más lehetőség hiány önkéntesen jelentkezett munkaszolgálatra egy koncentrációs táborba, ahonnan Gutmann Bélával együtt szökött meg. Ezek után még egy halálmenetet is túléltek. Ahogy a családja is, kis szerencsének köszönhetően, túlélte a világháború borzalmait. Ha van rá igény, akkor erről a témáról egy külön videót is készíthetek. Most, hogy kiveséztük Egri Erbstein által átélt borzalmakat, ugorjunk vissza 1938-ba és folytassuk onnan a történetünket. A Grande Torino születése. Az 1938-39-es bajnoki idény végre hozott egy kis áttörést. Ugyanis a szezon végeztével a Torónak sikerült felállnia a dobogó második fokára, de a Bologna 5 ponttal jobbnak bizonyult ekkor még a 2 pontos rendszerben, a Gránátánál. Bár a következő idényben a csapat visszacsúszott az 5. helyre, a legfontosabb esemény nem a pályán, hanem azon kívül történt. Ugyanis ekkor lett a klubelnöke Ferruccio Novo, aki ténylegesen elhozta a már régóta várt áttörést. Habár nem az első szezonban, ugyanis ez még csak egy afféle tanuló szezon volt, de a pályán kívül már elindult a csapat építkezése. Az elnök fiatal és tehetséges játékosokba fektetett. Emellett fontos szempont volt a csapatmunka és a győztes mentalitás is. Ezek a szempontok alapján Novo megszerezte Franco Ossolát és Sergio Piacentinit. Azonban a következő években még jobban beindultak a játékosvásárlások. Mivel a csapathoz érkezett Pietro Ferraris az Intertől, Romeo Menti a Fiorentinától, Alfredo Bodoila, Feliz Borel és Guglielmo Gabetto pedig a Juvétól érkezett. Ezekkel a friss igazolásokkal vágott neki a Toro az 1941-42-es szezonnak, ami nagyon kemény csatát hozott a bajnoki aranyért. A Venezia, a Róma és a Torino harcoltak a bajnoki címért. Bár a bikák nem indították túl fényesen a szezont, de összekapták magukat, és már féltávnál a második helyen álltak a fővárosiak mögött. Azonban a 20. játéknap után átvették a vezetést a Venéciától, de a 24. fordulóban a Róma visszaragadta a vezetést, és így várhatta a Torino elleni derbit a 25. fordulóban. Viszont a végén senki sem örülhetett igazán a 2-2-es döntetlen miatt, ugyanis az üldöző Venécia feljött 2 pontra a 43 ponttal álló éllovasokra. A Torino sorsa végül a 28. fordulóban pecsételődött meg, amikor is a Venécia otthonában kikaptak 3-1-re. De azért biztos ami biztos, még az utolsó, 30. fordulóban kikaptak 2-1-re a Firenzében a violáktól. Habár látszódott az előrelépés a csapat részéről, Ferruccio Novo nem volt elégedett ezzel a második hellyel. Ő ugyanis bajnokot akart faragni a Torinóból. Ezért tovább erősítette a keretet. És itt szeretnék visszacsatolni egy kicsit Egri Erbsteinhez. Ugyanis, ahogyan már említettem, ekkortájt annak ellenére, hogy Budapesten bujkált családjával, azért nem hagyta magára szeretett Torinóját, és segített a játékos megfigyelésben. Véleménye szerint a csapatból egy labdaszerző középpályás hiányzott. Éppen ezért el is kezdett kutatni egy ilyen típusú játékos után, és mi meglepő, megtalálta talán a legjobb opciót erre a posztra, Giuseppe Grécár személyében, akit a Triestinából hoztak Torinóba.
Emellett kiszúrta a Torino, és talán az olasz futball történetének legkiválóbb labdarúgóját, az akkor mindösszesen 20 éves fiatal venéciai támadót, Valentino Mazzolát, akit egyébként egy edzőmeccsen szemelt ki. És szintén a csapathoz került Mazzola velencei csapattársa, Ezio Loik. Mondhatjuk, hogy az 1942-es szezonra összeállt a mezőny legerősebb csapata. De még mielőtt belekezdenék az áttörést ténylegesen meghozó idénybe, előbb térjünk ki a csapat taktikájára. Il Sistema. Peris Borel, a klub akkori csatára, sokat segített Novónak a végső taktika kidolgozásában. Mivel Borel vallotta, hogy szerinte nem a Pozzo-féle metódót kéne alkalmazni, hanem a Herbert Chapman által kifejlesztett szisztemát. Na de mit jelent ez a kettő fogalom? Ezt fogom most gyorsan tisztázni. Azt még viszont gyorsan hadd jegyezzem meg, hogy az újfajta leszabály miatt kezdett el kifejlődni mindkét taktika. Kezdjük a metódóval. Ezt a taktikát az olasz szövetségi kapitány, Vittorio Pozzo fejlesztette ki. Pontosabban fejlesztette tovább a 2-3-5-ös taktikát, csak úgy, mint Chapman amikor létrehozta a szisztemát, amit az olaszok Cambridge-i piramisnak, vagy csak simán piramisnak hívnak. Pozzo a 2 belső csatárt, inside forwardot, hátrébb húzta a középpályára, és Mezzala szerepkörben játszatta. Emellett a jobb és baloldali középpályásait visszahúzta a védelembe, akik így az ellenfél szélsői ellen vették fel a harcot. Emellett a metodistának is fontos szerepe volt a taktikában, aki a játékszervező volt. Ez a 4 védős felállás miatt egy sokkal védekezőbb felfogású, a kontratámadásokra építő rendszer volt. A taktika látszólag jól működött, ugyanis Olaszország 1934-ben és 1938-ban is világbajnok lett. Ezzel szemben a szisztemá majdnem a gyökeres ellentéte a metódónak. Egyébként az olasz név senkit ne tévesszen meg, ez a taktika nagyjából annyira olasz eredetű, mint amennyire a gyrosz a németek nemzeti étele. Ugyanis amíg az Appennini-félszigeten a metódó hódított, addig vele párhuzamosan Angliában kifejlődött Herbert Chapmannek köszönhetően a szisztemá, ami még ismert Véme formációként, illetve Chapman modulként is. Ennek egyébként az egyik alváltozata a sebes Gusztáv aranycsapata által használt emen formáció is, amivel Puskásék meghódították az egész világot. Chapman egyébként az Arsenalnál eltöltött ideje alatt használta először az akkor forradalminak számító taktikát. Chapman hátra húzta az egyik középpályását a védősorba, így az ő feladata kicsit liberós volt. Ezzel a másik 2 védőjét jobban kitolta a szélre csak úgy, mint Pozzo. Ezzel egyetemben a 2 inside forwardból támadó középpályásokat csinált. A kick and rush taktika helyett pedig inkább passzjátékkal építették fel a támadásokat. Ezt a focit az angolok carpet futballnak nevezték el. És ezt a taktikát kezdte el alkalmazni a Torino is, de most nem szeretnék mélységeiben belemenni a Toro játékába, ugyanis ezt majd a következő epizódban fogom megtenni, amikor is majd bemutatom Egri Epstein Ernő továbbfejlesztett szisztemáját. Szóval egyelőre legyen elég ennyi, de ígérem, a következő epizódban mindent részletesen kitárgyalok. Az 1942-43-as bajnoki cím. Az 1942-43-as idénynek a Torino a legnagyobb esélyesként futott neki. De a szezon mégsem úgy indult, ahogyan szerették volna, mivel az első 2 mérkőzésüket elbukták. Ráadásul a szezonban egy nem várt vetétársat is kapott a torinói alakulat, a Livorno személyében. Sokáig úgy is nézett ki, hogy a Livorno lesz a bajnok, azonban a 25. fordulóban egy nem várt helyről érkezett segítség a Torinónak. Mert hogy a városi rivális Juventus hazai pályán 3-0-val ütötte ki a Livornót, és a Toro egy pontra közelítette meg az éllovast, a Triestina 3-2-es legyőzésével. A 27. játéknapon pedig az előző évi bajnok Róma, akik a 11. helyen kullogtak, 1-0-val küldte haza a Livornót, és így az élre állt Ferruccio Novo csapata. Az utolsó fordulóban pedig, ki más, mint Mazzola 86. percben szerzett találatával, történelme során másodjára, felülhetett Olaszország trónjára a csapat. Egy hónapra rá pedig az olasz kupa is a csapat vitrínjébe került, így a Torino tudott először Olaszországban duplázni. Ráadásul tette mindezt úgy, hogy 5 meccsen 20 gólt lőttek és egyet sem kaptak. Torino bordóbbik fele valószínűleg teljes örömmámorban úszott. De csak hogy ne szálljanak el maguktól a szurkolók, 1943. szeptember 2-án a szövetséges erők partra szálltak Szicíliában. Emiatt a következő idényben nem írtak ki hivatalos bajnokságot, és bár a Toro futballistáit nem sorozták be, nem nézett ki rózsásan a helyzet.
Torino városa éppen romokban hever a háború okozta pusztítások miatt, Egri Erbstein Ernő Budapesten családjával együtt próbálta valahogyan túlélni a holokausztot és Budapest ostromát. Finoman szólva sem nézett ki úgy a helyzet, hogy ki tud teljesedni az akkor még csak szárnyait bontogató Grande Torino. De végül is mikor legközelebb 1945-ben újra kiírták hivatalosan a Serie A-t, egyben volt a csapat, Egri Erbsteinnel együtt. Majd egy olyan dömping indult el a Serie A-ban, amit azóta sem gyakran látni a világfutballban. Ha kíváncsi vagy a Torino aranykorára, és az utána következő bukására, akkor mindenféleképpen iratkozz fel és nyomd meg mellette a csengőt, hogy ne maradj le róla. Ha pedig tetszett a videó, akkor lájkold és írd meg kommentben, esetleg oszd is meg. És még szeretnék tenni egy plusz bejelentést. Mostantól kezdve megpróbálnék arra beállni, hogy 2 hetente szombatonként töltök fel videókat. Remélem sikerül beállítani magamat erre. Na de akkor köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!